Jó napot kívánok, kedves balmazújvárosiak! Én Menyhért Mészáros László vagyok, a Balmazőr című lap szerkesztője, és tudják, vagy nem tudják, de Hegedűs elvtárs mostanában kitüntető figyelmet fordít az én szerény személyemre, felhozva olyan dolgokat is, egyébként, ami 40 évvel korábban történt, semmi köze Balmazújvároshoz, Hegedűs elvtárshoz. Ja, hogy mi is elvtársazom le? Hát végtelen egyszerű. Valószínűleg Hegedűs elvtárs a 80-as években nem a Bibliára esküdözött, hanem ami egészen másra, illetve nem hiszem, hogy látta valaki is Balmazújváros főterén gyertyát az égre emelve változatos képpel szónokolni az advent szépségéről. És akkor ne is folytassuk, hiszen tudjuk, valahonnan jöttünk. Hegedűs elvtárs a bakaseregből, stílusán ez látszik, de elmondom, hogy igazából mit is mondanék. 40 évvel korábban, még kezdő újságíró koromban, turista úton kijutottam Traiskirchenbe, ami Ausztriában egyébként a menekültek gyűjtőhelye volt, tehát akik akkor diszidáltak. És ott beszélgettem fiatalokkal, és jó néhány fiatal elmondta, hogy ők egy szektába készülnek, pontosabban többe, ami szöget ütött a fejembe. Hazajöttem, írtam egy riportot erről, amire egy névódíjat kaptam, majd kértem újra útlevelet, amit 3 évenként lehetett akkor egyáltalán igényelni, mert kíváncsi voltam erre a szektára, meg hogy csalogatják ezeket a magyar fiatalokat akkoriban oda. Természetesen nem adtak útlevelet, hanem behívtak egy műintézménybe, el tudják képzelni, hogy hova, és elmondták, hogy oké, kimehetek, megcsinálhatom, írhatok róla, de együtt kell működnöm a hatóságokkal, mert csak így működik. Így lehet egyáltalán kimenni és valamit csinálni. Nem volt ellenemre, hiszen én segíteni akartam ezeken a fiatalokon. 2, meg a haza, az soha nem politikai kategória volt. A haza az haza, akkor is és most is. És úgy éreztem, hogy akkor ezzel szolgálom a hazámat. Tehát kimentem, valamennyi időt kint töltöttem, majd hazajöttem. Ennyi a történet. A cikk egyébként nem készült el, mert érzékeny adatokat érintett, és nem engedték meg. Ez volt az én hatalmas múltam, amire most Hegedűs elvtárs hivatkozik, illetve sokat levelezett a történeti hivatallal, többször kérte ki. És akkor most néhány mondatot arról, hogy azért Hegedűs elvtárs is indult valahonnan. Mikor kiszuperálták, vagy ki jött a bakáktól, és letette az egyenruhát, akkor ő vállalkozó lett, ezt úgy mindenki tudja Balmazújvároson. De hogy milyen vállalkozó volt? Az, hogy találtak fekete alkalmazottat, feketén dolgozó alkalmazottat, azt is nagyjából mindenki tudja. A tulajdoni lapja szerint azonban folyamatosan jelzálog volt a házon, többször végrehajtást kértek ellene. Tehát a sikerességét valószínűleg ez fémjelzi, vagyis ez sikertelen volt valóban, feltehetően. Olyan piti összegeket követeltek rajta, mint a Vestel telefontartozás, majd valószínűleg átmentek egy másikhoz, ott Pannon, de ott se fizették, ott 93 000 forintot nem fizettek be, azt is végre akarták hajtani. Kért végrehajtást takarékszövetkezet, az Artisztus szerzői jogvédőiroda, tehát ők nagyjából így érték az életüket, ennyire voltak sikeresek. A bíróságon Fülep Zsolt amúgy elmondta a bíróság előtt, hogy Hegedűs Péter egy orgazda. Én csak ismétlem egyébként. Érdekes, Fülep Zsoltot nem perelte be. Amire ott akkor Hegedűs elvtárs nem nagyon reagált, sőt nem mondott semmit, nem mondta, hogy nem. Tehát ennyit erről bizonyos 80-as évekről. Na és abban az időben azért ne felejtsük el, hogy én amikor külföldön próbáltam segíteni fiataloknak, illetve munkámat végeztem, akkor Hegedűs Péter a piacon biciklit lopott. Tehát ki érdeme, tudása, tehetsége szerint élte az életét már akkor is. De nem ezért tartom egy piszok aljas gazembernek Hegedűs Pétert, egészen másért. Azért, amit a családja ellen elkövetett, de erről majd később. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak.